önkényes mérvadó, frontális megmondás Puzsér Róberttel és Horváth Oszkárral minden hétköznap 17 órától a 90.9 Jazzin. Segítsetek nekünk megfogalmazni valaminek a definícióját, annak a definícióját, hogy mi az a queer. Ugyanis én ezt szerettem volna megtudni, egy pár héttel ezelőtt kaptam egy felmérésben való részvételre egy meghívást, mint munkáltató és embereket foglalkoztató ember, vagy cég képviselője, és azt kutatták egyébként nagyon helyesen, és én érdeklődéssel fordulok e felé, hogy a munkahelyeken a melegeket milyen atrocitások érik. Érted? Tehát az általános iskolai, gimnáziumi bulliskodás, amikor a gyengébbet, vagy a pöszét, vagy a fogatlant, vagy a nem tudom melyik gyereket előveszitek, és bántjátok, vagy talán te vagy az a gyerek, ez folytatódhat a munkahelyeden. Csak ott már mások az indokok, ott már mindenki felnőtt ember, találni kell valami új dolgot, ami alapján szegregálhatják magukat azok, akiknek ez esik jól, és elszenvedik azok, akik a gúny tárgyai. És nagyon kíváncsi vagyok arra, hogy tényleg most, hogy talán normálisan megint sikerül a történelem során egyébként nem először felfogni, hogy az, hogy valaki más szexuális érdeklődésű, az egy természetesen előforduló jelenség. És talán ezzel, aki ezzel él, az felvállalhatja, és élhet a közösségben normálisan. Mit jelent ugye a normális? Ezt kapargattuk hétfőn. Ez vajon mit szül a munkahelyen? És most nem munkahelyre, hogyha ti a nem tudom melyik banknak a kis öltönyös irodájában dolgoztok, és minden nap még a ruhában is elő kell adjátok, hogy mennyire kulturáltak vagytok, akkor hát lehet, hogy ott az nem ilyen akut probléma, de mondjuk egy gyárban, érted? Vagy egy raktárban a 3 targoncás a 4. mit oszt le? Nem ugyanazokkal a lapokkal jöttek zsugázni, érted? És akkor úgy voltam bele, hogy jó, hát akkor ebben én részt veszek, és kinyitottam, és az volt benne, hogy LMBTQ felmérés. Hoppá, mondom, álljunk meg, én ott tartok, hogy LMBT, ugye leszbikusok, melegek, biszexuálisok és transzneműek. Jó, rendben van, akkor itt egy Q, hát sejtem mi ez, mert volt egy ilyen tévéműsor, meg akkor fölcsapom, megnézem, fölmegyek a Wikipédiára, mert akkor szeretném megtudni, hogy ez hogyan adódik hozzá, mert ennek a tévéműsornak a Queer Eye for the Straight Guy, abban a 2 műsorvezető srác, én nem éreztem, hogy ez valami külön kategória lenne, hanem 2 meleg srác segített egy heterónak kicsit igényesebben kialakítani saját magát és a környezetét. Hát mondom, jó, akkor megnézem, hogy mi ez, mert ezek szerint nem azt jelenti, hát különben valamelyik betűben már benne lenne, ez most egy 5. Kinyitom a Wikipédiát, fölmegyek megnézni, mi az LMBTQ, erre mi van a Wikipédián? LMBTQIA. Szaporodtak a betűk. Érted? És én nekem itt dobta le az agyam a láncot, hogy én beiratkoztam ebbe az iskolába. Tehát én szeretnék részt venni ezen a tanórán, én érdeklődéssel fordulok e felé, de gyorsabban növekszik az anyag, mint ahány órát tartanak belőle. Úgyhogy most tartsunk egy külön órát, és jussunk el a Q-ig, aztán utána az I-vel meg az A-val lehet egyébként foglalkozni. Egyébként akkor, ha már itt mindenkiben feszültség fokozódott, hogy most akkor nem tudunk dolgokat, én már tényleg ott tartok, hogy a Wolfensteinben vagy a Doom nevű számítógépjátékban IDDQD, meg IDKFA, ilyen betűket kellett lenyomni össze-vissza, hogy örök életed legyen, meg ilyesmi. És ez meg mindjárt ott tart. Mi van, ha elfogy az angol ABC-nek a 26 betűje? Ugye? Akkor jön el az új Magyarország ideje, mert ide fognak jönni a küszöb alatt gyémek, csémek, hosszú üjér a rohadt külföldiek, hogy akkor hát nem adnánk-e valami. A Klausmann Viktor nem tud adni egy magánhangzót, mert sajnos kifutottunk a 26-ból. Na akkor megszedjük magunkat. Az egész nemzet újra felvirágzik. Minden esetre a Q, a queer, az I azt jelenti, hogy interszexuális, itt még nem tartok, és nem is akarok, én most a queernél tartok. Az A pedig azt jelenti, hogy straight allies, azok a szövetségesek, azok az emberek, akik hivatalosan is valamilyen jogvédő szervezetnél dolgoznak, de nem azért, mert nekik ez eredeti szívügyük, hanem mert egyetértenek azzal, hogy a bizonyos jogok mindenkinek járnak. Tehát akkor arról van szó, hogy tudjuk, hogy mi az I és mi az A, de továbbra sem tudjuk, hogy mi a Q, mi az a queer. Mit jelent ez, hogy queer? Hogyha ezt egy angol mondja, vagy egy amerikai mondja, akkor mit jelent ez a szó, hogy queer? Én úgy érzem egy picit, hogy ez onnan jön, mint a gay, hogy furcsa. Ugye egy picit elüt, de hát de könyörgöm, könyörgöm, az már benne van
az LMBT-ben. Nem? Én láttam egy olyan rajzot, amin egy esernyőre volt írva, hogy queer, és alatta volt 8 kategória, még az aszexuálisok is. De ha ez egy összefoglaló név, egy ilyen umbrella, akkor miért van most már 7 betűsre gyarapodott betűszónak az 5. pozícióján? Én egyébként arra gondolok, hogy az lehet queer, aki olyan, mintha, és ezért őt kirekezték, bántalmazzák, akármi. Nekem így dereng, de nem tudom megfogalmazni, sőt megkérdeztem egy meleg ismerősömet, és nem, azt mondta, ő tudja, de nem tudja megfogalmazni. Kösz szépen. És mi lesz az öngyűlölő melegekkel? Bekerülhetnek az LMBTQIA... Van még 19 szabad betű, Robi. Azért még vannak betűk. Tehát az öngyűlölő melegek, mert most az öngyűlölő melegekre gondolhatunk úgy, mint homofóbokra, de gondolhatunk úgy is, mint melegekre. Persze homofóbok, akik üldözik az LMBTQIA-t, de közben melegek, akiket üldöznek azért, mert ők LMBTQIA, mint öngyűlölő homoszexuális. Tehát én azt szeretném kérni, hogy az öngyűlölő melegeket is vegyük be ebbe, mert őnekik is konfliktusuk van, ők is üldöztetés alatt állnak, sőt, még üldöznek is. Tehát egyszerre üldöznek és gondolj bele, most azért, mert valakinek az üldöztetése nem a fején kívül zajlik, hanem a fején belül, azért mindjárt megkülönböztetjük. Azért mindjárt a melegek meg a transzexuálisok már nem is közösködnek vele. Kérhetik őket is bevonni ebbe. Van a magyar ABC-ben 44 betű, tehát amikor eljutottunk ide, és a G-t, meg a T-t, meg a G-t már osztogatjuk, akkor tartsuk meg a Z-t annak, nem, vigyázzatok, nem. Tartsuk meg a Z-t annak, hogy bevegyük a heterókat is, és megvan az új világnemzet, és akkor újra egyesülhetünk. Tehát de akkor az LMBTQIA-ÖE F-et, TZ-t hívhatjuk továbbiakban úgy, hogy bolygó. Hagyjunk titeket egy picit gondolkodni, de még egy dolgot megkérdeznék, hogy vajon a biszexuálisok, akkor ők most csak kettős érdeklődésűek? Hát már 7 felé lehet érdeklődni. Mi a fene az ő bajuk? Miért nem jó nekik a maradék 5? Transzexuálisokkal már nem is akarnak henteregni? És szóval tényleg itt is arról van szó, hogy érzünk egy kirekesztést. És szeretnénk, hogyha a biszexuálisok sem csak kétféle emberrel szexelnének, hanem szexelnének ezzel a 7 félével, amennyi itt ez a kis betűszó kiad. Szeretnénk megérteni továbbra is, mi ez a queer, segítsetek 0630 20 10 909 kultúrát, megfogalmazást várunk, mert ez most egy tanóra, ami elmaradt, hogy behozzuk a lemaradásunkat. Írtak nekünk a kedves hallgatók a 0630 20 10 909-es SMS számunkra. Mi a helyzet a zoofil és nekrofil barátainkkal? Ők se legyenek kirekesztve, ráadásul a Korán például simán jóvá hagyja, tehát az új világban, látom itt már valaki készül a kalifátusra, a hétköznapok a kalifátusban, az új világban vallásilag alátámasztott mindkettő. Az a fene nagy liberáldemokrácia, lassan kiürül a deviancia fogalma. Na se baj, majd a próféta visszaadja a deviancia fogalmának a klasszikus jelentését. Én egyébként nem vagyok meggyőződve arról, hogy ez az LMBTQIA szexuális magatartás, ez deviancia lenne. Az nem a kisköcsök PC nyelven, már mint a Q kérdezi tőlünk Gábor. A queer az valami olyasmi, mint a Hair című filmben, amikor a börtönpszichológus megkérdezte Wufot. Jó. Igen, ki az a Wuf, nem emlékszem, hogy maga meleg? A válasz az volt, hogy Mick Jaggert nem rúgnám ki az ágyból. Már emlékszem, a szőkecsávú a Wuf. Igen. Mick Jaggert nem rúgnám ki az ágyból, de meleg azért nem vagyok. Én emlékszem erre, ez nagyon, nagyon erős. Tehát nem a hagyományos meleg, bi-hetero felállásban gondolkodik, hanem egy szabadabb, önmagát nem feltétlenül beskatujázó hozzáállás a szexualitáshoz, nőknél gyakoribb ez a hozzáállás. Nos, ez az a hozzáállás, egyébként egy közismert hozzáállás, amelyik például a Michael Stipe, az R.E.M. frontembere, az, akit megkérdeztek, hogy ő meleg, vagy hetero, és azt mondja, hogy nem szabályozom le a vágyaimat. Tehát nem kötöm a vágyaimat kategóriákhoz. Tehát ő ezzel azt fejezi ki, hogy kvázi férfiakkal is, nőkkel is közösül, de nem mindegy, hogy melyik férfival vagy nővel. Tehát, vagy talán nem is teszi, de nem is mondja, hogy nem fogja, érted? Hát, mint ahogy azt mondja valaki, hogy majd eldönti, ha felnő, ő elmondja, hogy majd eldöntöm, amikor halok meg éppen. Hogy mi voltam. Igen.
A queer furcsát, szokatlant, abnormálisat jelent, de elkezdték használni a nem hetero irányultságú emberekre is. Biszexuális, meleg, leszbikus, stb. Kisebbségben lévő szexualitású emberekre használják. Na de akkor értjük, hát akkor a Q az az LMBTQIA-t jelenti. Akkor megspórolhatnánk ezt a rengeteg mással hangzót, és elnevezhetnénk őket queernek. Queer, de akkor miért kell a Q-t beleírni az L, M, a B, a T, az I és az A közé? Nem tudom, hogy világos-e mindenkinek a fraktál fogalma, amit Benoit B. Mandelbrot alkotott meg, aki egy matematikus, és ezek az önmagukból képződő örök ismétlődések. Önhasonló alakzatok. Igen, és felmerül egy ilyen matematikus vicc, hogy a Benoit B. Mandelbrot nevében a B mit jelent? Hát azt, hogy Benoit B. Mandelbrot. Várjál, de abban mit jelent a B? Hát abban is az, hogy Benoit B. Mandelbrot. És ha valaki ebbe a viccbe kicsit belegondol, akkor szinte már látja is a fraktált, ahogy csavarodik. Megint belezuhanunk a mackósajtba, amin egy mackósajt van, amin egy mackósajt van. Igen, és ha az a kérdés, hogy ebben a viccben kiszívja meg, hát értelemszerűen Benoit B. Mandelbrot, amiben a B az Benoit B. Mandelbrot. Itt meg mi? Úgy látom, tehát azt látom, hogy a X egyenlő X négyzet ellentmondásban vagyunk. Én úgy gondolom, hogy a látott képek és a kapott információk alapján akkor talán a queer tényleg egy gyűjtő fogalom, és örülök, hogy közelebb kerültem ehhez. Sőt, még azt írja nekünk Zsolt a Facebookon, hogy nehogy azt gondoljuk, hogy a biszexuális kifejezés nem fejlődik, tehát ott is felmerülnek ilyenek, hogy pánszexuális vagy demiszexuális, tehát több, mind fele tudja. De ezek miért nincsenek benne a betűszóban? Mert hát minden hétre be kell osztani, Robi, nem lehet ellőni az összes puskaport azonnal, mert akkor rögtön rájönnének, hogy Magyarországra lesz szükség, és a 44 betűs ABC-nkre. Nem adjuk olcsón. Nem fogjuk kigurítani a Hegyeshalmon az újraépített sorompó alatt. De itt a probléma az, hogy mi tényleg tolerálni akarjuk ezeket a csoportokat, sőt, hülyeség ez a tolerálás, mert ez arról szól, hogy itt volna mit tolerálni, könyörgöm. Ne is hívjuk így, hogy tolerálni, mert most az, hogy két bajuszos, szőrös férfi mit kezd egymással egy panellakásban, az ne szoruljon már az én toleranciámra. Itt valami nagyon félre van értve. Tehát mi tényleg el akarjuk ezeket a csoportokat ismerni, meg ismerni is akarjuk őket, megérteni is akarjuk őket, empátiával akarunk a sorsuk felé fordulni, de ehhez az kell, hogy tudjanak bemutatkozni nekünk. De az úgy nem megy, hogy LMBTQIA, és mire kinyújtom a kezem, hogy kezet fogjunk, még két mással hangzó ott van. Vagy még három. Tehát, hogy ez a Szerencsekerék című műsorban igen, kell, hogy megtörténjen. Igen, ez a Szerencsekerék című műsor, ahol nem akarunk kezelni Klausmann Viktorral. Tehát az lenne a kérésünk, hogy találjuk ki, hogy mit toleráljunk, vagy mit fogadjunk el, vagy mit ismerjünk el, és mi partnerek leszünk ebben, csak először is legyen konszenzus abban, hogy mi is az, amiről beszélünk. Halló, kivel beszélek, kérem? Ez az önkényes mérvadó Puzsér Róberttel és Horváth Oszkárral a 90.9 Jazzin. Én a Mária néni vagyok. És kit tetszik keresni? Hát a Kozárs kisasszonyt. Akkor nagyon rossz számot tetszett hívni. Nem, jót hívtam én. Ja, akkor én fodrász vagyok. Én meg a körmös. Hát én nem tudom, mi van az országban, de köszönöm, hogy zavartam, nem akartam. Isten áldja meg, fiam. Ez itt az önkényes mérvadó 0630 20 10 909 az üzenet helye. Az az üzenet, azt írja, queer furcsát, szokatlant, abnormálisat jelent, de elkezdték használni a nem heterókra, ahogyan azt már korábban említettük, a biszexuális, meleg, leszbikus, tehát kisebbségben lévő szexualitású emberekre. Na most, hogyha ez így van, akkor valószínűleg az LMBTQIA mozgalomnak volt egy pillanata, eljött egy pillanat, amikor döntenie kellett, hogy ugye szerint ez a Q, ez magát az LMBTQIA-t jelenti. Ez mindegyikük kisebbségi szexualitású ember. Tehát volt egy pillanat, amikor dönthettek volna úgy, hogy hagyjuk ezt az LMBTIA egyéb betűket, hívjuk queernek, hiszen itt a queer, megjött ez a szó, ami kiváltja ezt. És akkor valamelyikük azt mondta, egy L, vagy egy B, vagy egy T, hogy ne csináld már, hát te megsérted a queereket. Hát, hogy toleráld a queereket? Hát te ez semmi, hát már rengeteg betűt belefetszöltünk ebbe a munkába, szépen a queert is beleillesztjük ebbe. Tehát csak az a baj, hogy amikor Benoit B. Mandelbrotot gyártunk valamiből, amit komolyan kéne venni, gyakorlatilag viccet csinálnak abból, amit a legkomolyabban akarnak venni. És itt ez a mi problémánk.